tartjuk mindannyian, hogy van előttünk mondjuk egy fotó, egy BeReal fotó, és azt szeretnénk, hogyha megmozdulna, de úgy, hogy később elevenítjük meg, hogy a számítógép mondjuk ezt életre kelti, ezt a fotót, és hát erre képes, azt hiszem, alapvetően az a rendszer, amiről most Keleti Artúr fog beszámolni nekünk, Google Lumiere, jól mondom? Hát Artúr? biztos, nem tudom. Én Lumière-nek Valami mondom, hát ilyesmi. úgyis Lumière lett belőle, meg ChatGPT. Értitek? Szóval valahogy ki kell ejteni, tehát Lumi. A Lumière testvérekre akarnak utalni ezzel. Nyilván. Arról van itt szó, hogy már több olyan megoldás létezik a piacon, például a Runway ilyen, amiről egyébként beszámoltam én is itt a műsorban, amelyik képes arra, hogy szövegből videót készítsen, tehát leírom, hogy mit szeretnék csinálni, és ő elkészít ehhez egy videót, egy soha nem létezett tartalommal, és kamerával, és alanyokkal, és stb. De ezek a megoldások arra is képesek, hogy már létező videótartalmakat, azokat átalakítsanak. Például egy bizonyos részét a videótartalomnak újra rajzolják, majdnem azt mondtam, hogy újraírják, de újra rajzolják, vagy kitöröljenek valamit valahonnan, tehát ez már létezik, és egy régi adóssága, nem régi, hát mesterséges intelligencia időszámításban régi, vagyis több hónapos adóssága a Google-nek. Sőt, Artúr, figyelj, csak jól emlékszem, hogy az ITBN-en te mutattál be, már nem tudom, 2 éve, 3 éve, 4 éve egy olyan fejlesztést, ami a Mona Lisa képet megmozdította, és mosolygott ránk. Igen, Mona az még Lisa. egy kicsit más volt. Az még egy létező képnek egy vezérlő alapján történő mozgatása, ez viszont más. Itt teljesen újra lehet generálni képeket, vagy teljesen új szövegekből, illetve bizonyos stílus szerint is lehet képeket készíteni. Tehát, hogyha valakinek van egy adott stílusa, és odaad utána egy szöveget, vagy egy másik videót, hogy ő ezt szerint szeretné átrajzolni, akkor ezt meg tudja csinálni, ez a bizonyos alkalmazás. Na és a Google most ezt tudja, legalábbis demóban bemutatta, hogy hogyan tudja ezeket a stíluselemeket alkalmazni más képekre, vagy hogyan tud például eléggé élethű, ezek ilyen pár másodperces videókat mondjuk elkészíteni. Itt annyit hozzá kell tenni, egy nagyon kicsi kis szakmai megjegyzés, hogy az eddigi generáló megoldásokkal egy óriási probléma az, hogy nem tudnak konzisztensek maradni. Ez azt jelenti, hogy kicsit átalakul az embereknek az arca, a feje, a mozgás olyan fura lesz, olyan folyékony, nehéz eldönteni, hogy tulajdonképpen mi is ez. Viszont ez az eszköz... És képtelen megismételni magát. Ja, és persze nem tudja megismételni magát, viszont ez az eszköz úgy tűnik, hogy erre talált megoldást, erre egy nagyon ügyes trükköt alkalmaznak, saját magával tulajdonképpen versenyeztetik, mondjuk így, vagy saját magát mozgatja ez a rendszer, és ezért gyakorlatilag ki tud például bizonyos részeket pótolni egy videóban, meg tudja változtatni egy részét, mondjuk egy ruhát például valakin, és hasonló dolgokra is képes. Ilyet már láttunk videoklipekben is különben, hogy az énekesnek a ruháját így menet közben cserélgették a klip közben. Ezek szerint most már így mindenki képes lesz saját videoklipet készíteni hasonló módon? Igen, egyébként eddig is képes volt, tehát például a Runway-nek például, és más megoldásoknak voltak erre kiváló ötletei és válaszai, viszont a Google-nek eddig nem volt ilyen jellegű megoldása, és azért látjuk azt ugye az OpenAI-nál és a ChatGPT-nél is, hogy a DALL-I például, amivel most már a ChatGPT Plus felhasználók tudnak bármilyen képet rajzolni, az nagyon jól kiegészíti ezeket a szöveges instrukciókat. Tehát mondjuk képzeljük azt el, hogy beadunk egy szöveges parancsot, hogy én szeretnék készíteni egy videót mondjuk a nem tudom kinek a születésnapjára, és akkor ezek alapján ez el is készül. És akkor itt megjegyeznék még egy dolgot, ami szintén nagyon fontos, hogy a mai naptól a Bardban, tehát a Google-nek ebben a ChatGPT-jében, ha úgy tetszik, tehát a chatbotjában, elérhető ugyanez a funkció. Vagyis ez azt jelenti, mármint nem a videógenerálás, hanem a képgenerálás, az Imagen 2 generálás, vagyis hogyha valaki beírja azt például, hogy ő szeretne egy rétet, ahol mit tudom én, virágok vannak, és a háttérben egy templom, akkor azt elkészíti a Bard. Egyébként kipróbáltam, és főleg angolul működik, és nem szabad túlfeszíteni a határait, tehát hogy sok minden ne írjon be neki az ember egyelőre, de mondjuk azt mondja, hogy készítse el ezt a képet, akkor az elkészül, azt mondom, hogy de én szeretnék rajta mondjuk piros virágokat is látni,
akkor ezek a piros virágok is megjelennek. Ha azt mondom, hogy jó, rendben van, de akkor szeretnék erre mondjuk egy nyuszit is kitenni, akkor azt is kiteszi, akkor azt mondom, hogy szeretném ennek a portré verzióját mondjuk, hogy a nyúl az jobban látszódjon, legyen belőle egy igazi National Geographic-os valami, akkor ezt is megcsinálja, és mindezt most már a Bardban is elérhetővé tették. Ezzel kezdi utolérni a Google az OpenAI-t ebben a versenyben. Az előbb ránéztem Bernire, és a Mars kutatás jutott eszembe, és rögtön oda asszociáltam, Artur, hogy akkor ez a rendszer inkább a földi dolgokból veszi a inspirációt. De mondjuk, hogyha Berni a Marsot szeretné megforgatni egy ilyen videóban, azt is megteszi? Szerintem főleg ilyen sci-fi jellegű forrásokat használ fel. Tehát én pont múlt héten, vagy 2 hete, nem is tudom, mikor beszéltünk a Slimnek a landulásáról, a japán egységnek a landulásáról a Holdra, és én az egyik ilyen ingyenesen hozzáférhető mesterséges intelligencia generáló programot csináltattam erre egy képet. És nagyon tipikusan ezek az ilyen fantáziaképi világ, a Csillagok háborújának a beütése, ilyenek látszottak. Tehát szerintem ilyenekből szedné, hogyha Mars képet akarunk a forrásait. Darth Vader a Marson például. Valahogy így. Szóval Artur, hogy van ez, hogy a földi látványokból rakja össze? Szerintem részben igen, de ez nem teljesen igaz. Nagyon-nagyon sok képen és videón tréningezik ezeket a rendszereket, pre-tréningezik, hogy visszanyúljak a ChatGPT-s témához. És utána... Ennyiben GP. És igen, valóban ezeket legenerálja, viszont egészen izgalmas dolgokat tud összepakolni egymásban, egy videóban, és ezek a videók, amiket ennek a segítségével lehet készíteni, illetve megváltoztatni, ezek sokkal precízebbek és pontosabbak, mint az eddigi módszerek. Úgyhogy mindenki azt várja, hogy mikor tud vele játszani, például mikor tud kitenni egy oroszlánt egy surfboardra, mert hát ennél fontosabb nincs a világon, vagy mondjuk egy víz alatt mászkáló elefántot esetleg, vagy egy virtuális headsettel rendelkező kutyát. Na jó, minden most csak a demonstráció részét mondtam el, viszont az fontos, hogy jelenleg egy demót láttunk, és ezek a demók, ahogy az angol mondja, ilyen cherry picking-eltek, bocsánat a kifejezés, ez azt jelenti, hogy kiválogatták közülük azokat a videókat valószínűleg, amik marha jól sikerültek. Úgyhogy hát nagyon kíváncsi mindenki rá, hogyha ezt tényleg tudja a Lumiere, a Google Lumiere, amit itt bemutatnak, akkor fantasztikus dolgok várnak ránk, pláne, hogyha ez minél hamarabb a Bard része lesz, tehát bárki tud mondjuk leanimálni egy füstöt mondjuk egy mozdonyból, ami kijön, vagy például mondjuk egy tábortüzet meg tud mozgatni, a saját fényképét akár.